Sivár Jenő vagyok. 20 éve foglalkozom székek javításával. De ez volt az első eset, hogy veszélyben forgott az életem. Az egész 2 hónapja kezdődött. Na és milyen széket vettél? Hát a Tesco-ba vettem, egy rohadt jó. Hallod? Fekete, műbőr, meg műanyag, és forog, meg gulú. Forog? Igen, az első ízem. Már kíváncsi vagyok erre a forgó székre. Hát látod kell, úgy forog, hogy körme. Nagyon örülni. Hey, gyere, bazd meg, nézd meg, kurva jó. Na hát ez az én kicsikém. A drága szágó. Nem is rossz. Hát, amit ki is próbálnál. Az a jó benne, hogy akárhol mellé állhatsz, és csak odafordítod. Aztán szépen elhelyezkedsz, és... Úristen! Hey! Ez hogy? A kurva életben! Hey! Hey már! Hívnom kell a rendőrséget! Hívnom kell! A kurva életben! Jó, de sok furcsaságot látunk manapság. Hadd tetszik vele meg. Mennyire? És mit tud rásolni? Most mit csináljunk? Hát, ki kell deríteni, hogy műfélték az, hogy megöltjenek. Engem még mindig sok az a szarság, az most nem tudom még elfogni se. És úgy értem, ahogy igazán még vidám dolgokról beszélünk a haverommal, aztán megöl egy cég. Előbb is teljesen megértem. Engem a felségem a kutyámmal csalt meg, de hogy a cég megölje. Tudja mit? Utána nézzük. Oké. Szóval? Ez volt az a híres szép? Nem, így át nekem a helyébe. Nem kell féltenie. Keményebb dolgokkal is elbántam már, mint egy párnázó húré. Bármikor tudom! Mi az, hogy már mondál a minél úgyhogy ne erőltessük ezt a beszélgetést. Nyugodtan elmondhatja. Ebből éles. Maga egy újságíró? Hát akkor valami van? Nem, talán mégis dicset. Hogy lehet, hogy most ki fog ölni, de... is kezdjem. Egy cég megölt pár embert. Elmondanász helyzet. Szóval volt egy cég, és az megölt egy pár barátomat. Különösen az ugyan személyre. Csak a személyre. Hogy volt ez? Hogy mit mondta a cég? Hát a cég egy barátom vette magának és is Hol lett egy céget? Nyilván, ne vagy ezt Hú, azt mondta, ezt a nevőre biztos. Tudtam, hogy ez hová égott a gyanús. Tehát tényleg csak annyit szeretnék kérdezni, hogy sejtem nekem kideríteni, ki a felelős ezért. Igen, azt hiszem megvannak a forrásai, hogy utána nézzek ennek. Mondom, nem baj, hogyha cserébe megírom. Nem tudom, a sztori lesz. Indulj!
Herman Wissenschaftler. Halló, professzor? A székendőtől? Itt valami nem tudom. A flaszkok mondják, hogy egyetlen egy emberi lénynek sem képes átmenni. Ne akar vele megetetni, hogy már vagy 100 embert megölt. Igen, megölte a barátomat, és még egy zsalút is. A maga szörnye, pusztítsa el, ön! Én ebben nem veszek részt, világos? Tehát akkor mit csináljunk? De talán akkor egy gyénket tartja. Közvetlenül a székbána alatt. Hogyha a központi vezényformációt meg tudná valahonnan találni, lehet, hogy esély van, hogy likvidáljuk. A kérdését csak az, hogy milyen közel tudunk birkózni hozzá. Ebben van, talán sikerül. Idén februárban, és mindegyszer Casablancában egy barátságos mérkőzésen berontott visszatott és lefötte a játékvezetőt, ezért előtt 3 hónapra tiltották el, majd a francia szövetség elnök. Beszélt a tudós? Elmondott mindent, hogy aztán van még esélyünk. Ha innen tudunk, akkor induljunk, maga tudja. Tehát én csinálom a képeket. Rendben. Lássuk, mire számítunk. Úristen, már többen vannak.
ismered rég. Az ő neve gyilkoló gép.